Ha te úgy érzed, hogy a hardot tudjuk csinálni, akkor nyomhatjuk a hardot. Nekem olyan érzéseim vannak, hogy az kemény lesz. Szóval, sziasztok, ez még itt szerda este, amikor egy meglepetés játékkal érkezek. Mégpedig azért, mert hiszem, hogy hasonlót vártatok volna tőlem és Szotyitól. Szóval nem tudom, hogy ki mennyire ismeri a Dungeon szériát, valamennyire a Dungeon Keepernek az újraélesztése volt az a széria, ahol te vagy a főgonosz, és a célod az, hogy mindenféle hősöktől lopd el a lélekenergiájukat, és ezzel válj igazi szupergonosszá. Na, ennek a negyedik szériája, a Dungeon 4, az kapott egy co-op végjátszási lehetőséget, és úgy gondoltam, hogy egy igazi szakértőjét ennek a sorozatnak, Szotyit meghívom, aki a Dungeon Keeper adatlan bajnoka volt a világon, és rengeteget tud a Dungeon szériáról is. Szóval mi ketten fogjuk megnézni, hogy milyen ez a játék. Ez már régebben kijött, nem egy új game, viszont én nagyon szerettem a Dungeon 1-2-3-at, nagyon jókat szórakoztam rajta, és úgy gondoltam, hogy egy barátommal megosztom ezt az élményt, úgy üdvözlök itt mindenkit, sziasztok srácok! Evans Good Space jó szórakozásának a streamhez. Szotyi azt mondta, amit hallottatok is a befejezési gondolatnak, hogy mi annyira jók vagyunk, hogy ezt hardon is meg tudjuk nyerni. Én ebben nem vagyok teljesen biztos, de úgy vagyok vele, hogy miért nem. Miért ne? Last and without letting Talia die, kill 10 heroes in the last and while Talia Fury is active. És elméletileg rá kéne volna, hogy co-op. Most megint Redisnet kéne, ha minden igaz. Megint ne... most lesz jó. Most lesz jó. Talia set about destroying the last remaining heroes. Amongst others, her stepbrother Tristan. Jó. Most pedig el tudok nyomni arra, hogy play. Szóval elmetek, most megyünk be. Once upon a time, long ago in... well, you know the rest. The absolute evil had, in the fabulous predecessor to this game, taken over the entire overworld with its creatures. Now it spent its time on debauched parties and... Wait a minute. The entire overworld? No! One small village of indomitable heroes still held out against the invaders. The unamused evil was beside itself with rage. But all this was about to change once and for all, because the remote controlling evil sent its most vicious general into the field, the dark elf Talia. Talia, also known from the fabulous predecessor, came back from her vacation in a thoroughly good mood. Before that, she had defeated her foster father, the paladin Thanos. This fact is important to note. For this last remaining village of heroes was protected by none other than Tristan, foster son of Thanos and Talia's stepbrother. This proud warrior in shining, his handsome heroic chest accentuating armor, was the last glimmer of hope for the forces of good. Talia, who had fully embraced the dark side, couldn't wait to really kick her stepbrother's ass. And so our story begins. Igen. Valami hasonló szintű történetre számítottam. De gedv, tukik vagytok! Igen. Nem tudom, én egy csöcsös nénit nézek. Én goblinokat, akik nagyon ügyesek. Kis rapkája van. Imádom a goblinokat. Hogy nézik ezek a szarok ki? És meg lehet őket pofozni. Igen. The last defenders of good were fighting for their survival. This seemed to be the perfect time for Tristan to make his appearance, the last mighty hero of the good races. My brothers! In your eyes, I see the same fear that leads me to despair. The day may come when the courage of true heroes is extinguished, when we abandon our companions and all bonds of friendship are broken. But that day is still far off. Stand fast, heroes of the West! And with those familiar-sounding words, Tristan charged into battle to the cheers of his men. The heroes of good had managed to capture some of the evil creatures.
Nevertheless, it was more than questionable whether a few minor victories and a brilliant speech could do anything against the absolute evil's armies. A storm of darkness and gloom descended, heralding the arrival of Talia, the absolute evil's general. This entrance not only panicked the defenders of good, but also seemed to strengthen the creatures of evil. Hey, I'm back! Time to kick a little hero butt. Forward, creatures! Show me what you can do! Punch 'em smack dab in the mouth! Smash 'em in the face! Oh, and just as a precaution, get me my handbook of worn-out third-rate catchphrases. Ha! If my eyes don't deceive me, that's my stupid stepbrother Tristan over there too, just waiting for me to lovingly put his head on a spear. Ha! Today is gonna be a good day. Talia seemed to be very sure of victory. Some might find this puzzling, as it was the beginning of a long new campaign. But okay, maybe the rest of the missions are nothing but a string of debauched victory celebrations, who knows? Oké. Hogyan játszunk co-opban? Te most bent vagy a játékon belül, nem? Igen, és láthatólag ugyanazt a részét látom a térképnek, amelyiket te. Most elindul. Ki tudod jelölni? Igen. Értem. És akkor egymás keze alá dolgozunk, basically. Igen, tehát kezdetünk irányítani dolgokat. Nagyon jó. Na, ez tökéletes. Akkor egy pillanat és visszajövök. Vagy taníts meg arra, amire megtanít. Egy pillanat, nem többeszem a hangot rólad, mert... Valamiért hangos vagy. Így. Na. Movement command. Talia's mighty storm once again stood at her disposal. Yeah. Yippee-ki-yay, hero mucker! Tettük, hogy 666-ot sebzünk. Totyi? Totyi nem beszélget velem. Hey, did someone actually cage my subordinates? Forget that. I'm the only one who's allowed to do that. Time to bust these things open. Pulverize them. Nuke 'em. Technical director. Ez, hogy mi ez? You have destroyed a cage. Talia had freed all the creatures. Not to be outdone by her stepbrother, she too gave a brilliant speech. Itt van még Szotyi bent? Itt van még Szotyi bent. Sure. Creatures! Time to punch the do-gooders right in the kisser! Forward! Punch them in the face, kick them in the shins, break their belt buckles so they trip on their pants. Trip on their pants. Very inspiring. Oh yes, very inspiring. Szotyi! Na, azt mondja, hogy... Igen? Mik ezek a hentai tentaklök? Milyen hentai? Hol? Hol? A varázslatod? A Shadow Tentacles? Jó, akkor te hozod őt. Oké. Nem tudom, mi történik. Én csak nyomtam véletlenül valamit. Igen, a hentai tentacle.
Nyomj nyugodtan a játékot, na. Én még a tutoriált olvasom. Oké. Talia had reached the center of battle. With another brilliant speech, she goaded her creatures on one more time. Another speech? Oh. Ding dong, the hero's dead. That okay? Honestly, I don't know if I can work with you like this. After Talia's words, the creatures surged forward and flocked to their linguistically under-talented leader. Easy. Már is megvan egy achievement. Igen. Tanya had to destroy them in order to receive further support. The hero's left defensive flank could no longer withstand the breaching evil's creatures. Ezek értem, hogy kit akarsz irányítani. Várjál már. Or Grim Reaper-less, I'm not picky. Most olvastam át a tutoriálokat. Aha, aha, de jó. Lemaradtam. Miről? Mi a történés? Oké, tehát mi vagyunk a háromnak az a lényege, hogy ne, mindig kijön vissza. Na jó. Elmentek támadni a srácok, jó. Tehát a háromnak az a lényege, hogy mi a végtelen gonoszsággal együtt, a végtelen gonosz sötétúrral együtt nyertünk. Viszont kiderült, hogy sajátos módon egy adagnyi, vagyis egy terület még egy hőssel életben van. És meg kéne tudnom, hogy kiket fogsz te kezelni. Nem tudom, kiket lehet. Igazából ugye többféle szörny van, van a híró, van egy csomó minden. The monstrous evil's creatures flocked to Talia. Excellent. I can always use more cannon fodder. I mean, loyal subordinates. Ugye itt több unit group van, és azért kérdezem, hogy mit szeretnél használni? Viszed a hírót? Mit tudom én? Oké. Azt sem tudom melyik unit melyikre mire való. Hát figyelj, itt van a naga, ennek van naga acid köpése, és van healing beamje. Vannak itt, azt hiszem talán ezek koboldok lesznek, nekik van, nem bocsánat, vannak ezek gnómok, nekik van gnóm bumpjuk. Vannak a vrétek, vagy nem tudom mi vagy te. Elgondolom vrétek, azok szellemeznek. Vannak az orkok, azok közel azon pofán vernek. De is tudom, tehát hogy most látom először ennek a játék a unitjait. Talia, stepsister. Gyere harcolni a híró ellen. After killing our foster father. Yeah. Is that a trick question? You can see I'm here. Thanos deserved what he got. And I thought to myself, Pati! Mondjad. like Nem akarod érteni a hírót? You will pay for your deeds, sister. De hol a hírónk? Light will Hát ott áll. protect me. Ja, Nem hogy itt tudom. ül. Hát, áll, de mindegy, igen. Ki kell ütni tyúszrakozás neked? Design. Ahogy most jön Mondd, a... hogy épülti tyúszrakozás, kazudti tyúszrakozás neked is.
azért vigyázz a híróra, hogy nem meghalljon. Sister, turn from evil and come back to the side of good. See the power of light. With these words, Tristan was bathed in a golden light that seemed to protect him. As if that were not troublesome enough, a number of magical portals opened at the same time. Huh. As if this wasn't dragging on way too long already. Can't we just jump straight to the point where I greedily take over the world? Forward, creatures! Smash the portals! Flatten that magic junk! Pull the plug! My brothers! In your eyes I see the same fear that would lead me to despair. The day may come when the courage of true heroes is extinguished. When we abandon our companions and all bonds of friendship are broken. But that day is still far off. Stand fast! Heroes of the West! Oh, didn't you spout that same bullshit earlier? In exactly the same words. No, not at all. I am known for my brilliant Örülök, hogy itt a leghíresebb szintje. I seem to remember that whenever you were supposed to speak in front of the class, you had to get a medal. Igen, nem tudom, hát te voltál ma is a lehetetlen, nem tudom, hogy mi szó veled. All the magical portals had been destroyed, and with them, Tristan's shield went up in De menj közel, mert éppen csinál valamit. That's the way I like it. Now, where were we? Oh, yeah. I was just about to kick my stepbrother's butt. It doesn't have to end this way. Join me. Together we can still save the world. Oh, can't you just die and spare us all the embarrassing melodrama? Talia, this isn't the end. We'll meet again. Igen, nem fog elmenekülni, de... Tristan quickly created a portal and threw himself through it with the last of his strength. The portal closed again behind him. Treachery, fraud, cheater! This was supposed Jó to be bulás. my victory! What the hell kind of glove is that anyway? Looks to me like game design forgot to balance the thing properly. Maybe the people in charge were still too captivated by your great speech. It brought tears to my eyes too, however, not of emotion. As if the bird brains these evil creatures have needed grand speeches. A few skulls to bash in, and the social calendar for the evening is filled. Well, each to their own. Ott van Thanos kesztyűje. Hát igen, én is azt várom, hogy azt elvigyük már onnan. As the aforementioned magic glove still lay in the place where it was last used. It would seem that he had accidentally lost it. Wonderful. This thing is just what I need. Très chic. I'll just grab that right away. And so our story begins. Na hát a tutoriát meg tudtuk nyerni, Szotyi, és kaptuk még 2 achievementet. Szotyi nem beszélget velem, ez így jó lesz. Miről beszélgessek? Tristan had managed to give Talia Zöldítős she rakozást. had been able to capture his magic glove. The Gauntlet of Finitude, a fabled artifact.
Unfortunately, UI overlays don't work in cutscenes, so Tanya couldn't read just exactly what the glove did. Üdös narrátor. Nevertheless, she proudly presented it to the absolute evil in its form as the Dungeon Lord. And so misfortune took its course, because at the same time, Talia wanted to demonstrate how loudly she could snap her fingers. But this snap, which would go down in the history books as the Dungeon Lord snap, unleashed horrific forces that were discharged into the Dungeon Lord himself. Mit csináltak a Dungeon Lordommal? Talia rose to her feet, the gauntlet had disappeared, and the Dungeon Lord lay dying. Nem már! Often began to cry at this point, because it made them think back to the last really good superhero movie. Talia mourned for about 5 seconds. Talia had shattered the realms of good and served them onto the absolute evil on a silver platter, while it had actually done nothing at all. So Talia now became the absolute ruler. She had no clue about how to rule, but more than made up for it with hubris and consistently ignoring glaring problems. In addition, she surrounded herself with a staff of incompetent advisors. What could possibly... Peter Karsnorl. 10 minutes later, Tristan had captured Talia, locked her in a cage, and put the armies of absolute evil to flight. And so the story ends. We'll tell you how the story continues in overpriced microtransaction bites. Oh, wait, wrong script. That's a different developer. Hang in there, I've almost got it. While Talia was ignominiously taken away, the unused essence of absolute evil continued to float through the ether. It wasn't about to admit defeat that easily, but for evil to triumph once again, it needed Talia back, for better or for worse. And so the swirling essence of absolute evil set about commanding the perplexed-looking chaotic hordes and freeing Talia. Miért kell megventenünk ezt a szerencsétlent? Hammer time, round 2. The essence of absolute evil held the horde together and rose to the challenge of vicious dwarven engineering. Ugye Kill 10 Heroes with Refs and Hammer Time round 2. Jó, maradhatunk a nehéz fokozaton, kedves Szotyi. Nem tudom, egész könnyű volt őszintén, szóval az Úgy előző ezt is. tutoriál misszióban elég kemények voltunk, így gondolod. Jó, akkor Hammer Time. Hülye stotlingok. Még mindig Taliát látom. Én nekem nézzük. Hát most már én is. Out of this damned cage, you stupid little good elf. Otherwise, I'll have a hard time wringing your scrawny neck. What the hell do you want from me anyway? Talia, stepsister, your deplorable deeds must not go unpunished. You have slain our foster father Thanos, a blasphemous affront to our goddess, whom you, to top it all off, have also slain. But we will have plenty of time to argue on our journey. I am here for the stone. Brynhild, if you please. You know you can, you little cutie. Oi! Go on, you lazy lot. Get that destroyer of worlds class hammer going. Talia had been captured. Only the bubbling around the place essence of absolute evil could save her. It was amusing to leave Talia in the clutches of her brother. But on the other hand, without her help, the shapeless evil would probably just roam the countryside as a disembodied something or other, and at best be hired for third-rate horror movies. Fortunately, a forgotten dungeon heart lying in the underground could quickly be activated. Together with the creatures of the Horde, it would be easy to smash the do-gooder heroes there to smithereens. Na, Szotyi, üdvözöllek a Dungeon Managementben.
as it posed a threat to the underground, and with it, the dungeon. Az egyik kéz a tiéd, a másik kéz az enyém. Necessary to build a mighty dungeon, or rather, to have one Úristen. built, because as a wafting essence, the disembodied evil could not do much itself. Szóval... A lényeg az, hogy ez itt a dungeon hátunk, ezt kell megvédenünk, ezt a valamit, és akkor túlélünk. A többi dolog, amit itt látsz, azok a snotlingok, és a kijelölődőket akkor elkezdenek dolgozni. A lényeg az, hogy minden egyes kockát alapból csak egyedül kér el, de a több kockához hozzáfér, akkor többen dolgoznak. Tehát például, hogyha mondjuk itt kijelölök itt 2 kockát, akkor már 2 mennek oda. Dolgozzá! Ne pofozzad már, őket megsérülnek! Hagyjál már! Én is dolgozok, foglalkozom a saját részeddel. Értem, mindig van saját részünk, jó? Tegyétek ki, azt is ott. Hogy kell az aranyat összeszedni? Kell egy treasure roomot csinálnunk. Tehát úgy van, hogyha megnézed bal fölül, van egy ilyen kis construction menü, és ott tudunk építeni. Van Vault of Evilnessünk, Treasuring, Gobbler farmunk, workshopunk és hideoutunk. Így alapból, és vannak szörnyeink is, tudunk orkot, nagát, goblint és gnómot toborozni. Ott bal fölül fogod őket látni. És ki kell találni, hogy vagyunk, ugye? Odalent jobb alul van az, hogy milyen a minimap. Hogyan kell letenni a parasztot? Ne vedd fel a parasztokat, légy szíves! De fölveszem a parasztokat, mert ott akarom, hogy itt akarom dolgoztatni. Hogy teszlek le? Klikkelsz. Nem. Úgy folyton lehelyted őket, és csak néznek ki a fejükből az idióták. Na jó, csinálok egy treasury-t akkor. Nem mondta meg a játék. És ezt hogyan kell? Gold Vein 4000, és ezt hogyan kell? Azt miért kell máshogy bányászni? Mert a Gold Vein az, mint látod, az végtelen resource tartalmaz magában. Tehát azt ők bányászni fogják. Tehát például azt mondod, hogy mit tudom én, itt van a building, és azt mondod nekik, hogy... Na, várj egy kicsit, egy picit, jó? Várok. Én nem csak semmit. Először is egy új area discovered lett. Igen. Nem tudom, hogy ez hol van éppen, de biztos. Oké, azt mondja, hogy tutorials. Azt mondja, hogy dungeon, horde, demons, undead. Oké, dungeon. Specifies the maximum level of the tally. Most te tényleg rányomtál, bazd meg? Mire? Mit csináltam? És rányomtál. De mire nyomtam rá? Elosztottad a skill pointjainkat. Hát meg se kérdeztél. Azt mondta a játék, hogy ezt csináljam. Ja. Azt mondta a játék, hogy... Azt írja ki a játék, hogy szobd le magad akkor. Hát akkor lenyomom a facecam-öt. De olvasod akkor, nem csak semmit. For Talia and your little snots. Increase this to unlock new rooms and increase your little snot maximums. Mert csak 12 snotunk van jelen pillanatban. Oké, és akkor erre most itt adtál pontot erre a... Tehát bementem a tagbe, és megnyitottam a treasury-t, hogy tudjunk treasury-t építeni. Gold veins are mined faster if they are surrounded by a treasury. Most azért, mert én itt vagyok escape-be, ők azért még dolgoznak? Nem dolgoznak, mert nincsen treasuring. Tehát épp azért nyitottam meg a treasury-t, hogy tudjak építeni. Level 2 increases the capacity per tile by 50. Nekem az a kérdésem, hogy balra, itt fölfelé a dungeon hátul, amit én kibővítettem ezt a szobát, az lehet treasury? Hát tőlem? Jó, akkor ide építek egy treasury-t. Ez mi? Unlocks additional skills for your little snots. Megint elosztottál egy pontot, lemenem fogad. Nem! Azt tudtok, építik a treasury-t! És elkezdik behordani a zsét. Evilness is stored in the vault of evilness, which can then use for research. Most azt mondja, hogy bányász ki ezt az 5x5-ös részt itt. Hol látom a pénzünket? Jobb, ott középen van egy olyan, hogy gold.
Gobbler farm produces delicious gobblers, the standard food for demons and horde creatures. The throne room is an 11 room attached throne with 4 entries located in the center of each side. The player's dungeon heart, the soul stone of the absolute evil, and the center of their power in the dungeon is located in the middle of the dungeon. This makes the throne room analogous to dungeon 3 but slightly larger. Ez mi? Shows your horde creature maximum level. Increase this to unlock new rooms and increase your creature maximum. Szükségünk van még izére, Gobbler farmra, mert az nekünk kell még, Szatyi. Mi ez a Gobbler farm? Gobbler farm, the Gobbler farm produces these gobblers. A játék azt mondta, hogy szükségünk van Gobbler farmra, meg szükségünk van hideoutra is. Jó, csak a háttérben történik a játék, én meg azt sem tudom, én meg egész ideig a skilleket nézegettem. Bányász, Szotyi, meg van építve a treasury, ahova a snotjaink hordják be az aranyat a goldvényeinkből, amit püfölnek. Jó, de az hogy történt? Oké, szóval kibányásztad a goldvényt, aztán megcsináltad, ugye? Utána én kibányáztam, hogy fönt ezt a szobát, kiresearcholtuk a treasury-t, és építettem egy treasury-t. Én azt értem, de hogy építesz treasury-t, basszalak? Oké, jó, oké. De most már tudom, hogy mit kérdezel. Ott fönt van ugye az a dolog, ahol te megtaláltad a research-ot, az a második. Menü. És van a construction menü, ahol a különböző szobák vannak, amit tudunk építeni. Tudunk építeni Vault of Evilness-t, van Gobbler farmunk, és van hideoutunk. És nekünk szükségünk van egy 5x5-ös... No bad, orc seared. Szóval szükségünk van egy 5x5-ös Gobbler farmra és egy 6x6-os hideoutra a játék szerint. Jó, honnan jönnek a gonoszok? Mi vagyunk a gonoszok? Biztos A játék azt mondta, hogy hülye vagyok. Nagyon fontos. Ott mit csinálsz most? A játék azt mondta, hogy ha a vault, nem a vaultban van a goldvein, akkor nagyon ineffektíven bányászunk, mert a hülye kis snotoknak át kell sétálnia vele a mappon, és így azt mondtam nekik, hogy itt lesz a treasury, inkább ahol a goldvein van, és lebontottam a másik treasury-t onnan. Dolgozzál! Ez a Szotyi szleppelgeti az embereket, hát. Jó, ide egy 6x6-os hideout kell a játéknak, azt mondta. Várjál, én csinálom. Jó. Addig csinálok egy 5x5-ös Gobbler farmot, jó? Vagy azt is te akarod? Nem kell, azt csinálod. Jó. Payday. Mi az, hogy nem? Nem mehet olyan közel másik szobához. Most mi? The gluttony-loving evil had built a gobbler farm. Here, delicious gobblers were raised to serve as food. Ki kell bővítened a szobát, azt mondja a játék éppen. Hát én próbálom. De hol vagy? Látok is kezedet. De itt amit már itt meg van kezdve a vaulttal szemben, az bővítsd ki. Megkezdve a fault eszembe. Ott be van jelölve, nem az ilyen fehér kockát, mutatja neked, hogy hol kéne kibővíteni? Oi! How long is this stone thing going to take, lads? Snookums and I were planning on dying of old age here. I sure hope not, because I have a whole different set of plans for just how Ez you hogy került ide? are gonna Mi? die here. Hát ez a hideout. De nincs itt hideout, ez csak... Milyen hideout? Hol? Egy Gobbler farmunk van, milyen hideout? Most kéne hideoutot építenünk. Ez mi? Build a hideout. Én most miért nem tudok építeni? Nem tudsz rányomni fönt a construction menüre, vagy mi?
Igen, Szotyi. Nem beszélget velem. Ha folyamatosan lenyomva tartod, akkor végighúzod rajta, amit ki akarsz jelölni. Ja, jó van, én semmit. Miért nem tudom ide építeni? Jó, én semmit nem tudok építeni. Te nem tudsz építeni? De, tehát, hogyha rányomsz a Construction-re, akkor mi történik nálad? Lejön a Construction menü. Igen. Rányomok itt, hogy Hideout. Szeretnék Hideoutot építeni. Igen. És utána, amikor le akarom tenni, hogy akkor na, itt elkezdenék ásni, akkor piros és át van húzva. Várj. Te most, várjál, ugye olyan helyre akarod letenni a Hideoutot, ahol már ki van ásva gnoblerek által. Nem. Nagyon jó, ebben a játékban csak olyan helyet tudsz szobát letenni, hogy már ki van ásva. Tehát előre ki kell ásnod a gnoblerekkel, most hát a snotlingokkal, és utána tudod letenni nekik. Mit mondtam, mekkora kell? 6x6-os. 6x6. Most nem tudok ásni. Leszopom magam. De ásról, de várjál, ki van, és a szoba a kezedben van jelen pillanatban? Nincs. Már nincsen. Most mit csinálsz ott? Úristen! Ez volt kijelölve nekem itt, hogy ide kell a hideoutot csinálnom. Most beleástál a faszba. De, már nem tudom, mit csinálsz, egy 80 000 dolog ki van jelölve! Azért mert nem vársz meg soha. Semmit nem, Szotyi, semmit nem csinálok! És miért csináltad nagyobbra a treasury-t? Mert nem fért el benne a rengeteg pénzünk. Nem kérdeztél meg róla, hogy mi a véleményem. Miről? Hogy legyen Arról, több hogy- pénzünk? Nem, hogy kibővítenéd a treasury-t. Megmondtam volna, hogy ne ebbe az irányba, hanem fölfele menjél vele. Értem. Máskor megkérdezem Tanulj azt, meg hogy... közösen játszani, Anarchi. Ó, hogy egyelek meg, hát meghűlök! Ez is az én hibám, mi? Hát persze. Majd az enyém, nem? Hogy... Destroy the destroyer of world's class hammer. Built a hideout for the Horde's creatures. These could henceforth build themselves a place to rest there. The army raising evil had recruited its first creature. A bit underwhelming considering that it was sitting on the throne of the gods a short Most time csinálsz? ago. But fresh starts are never easy. The evilest Requires evil research. could use a hand of terror, not only to intervene, but also to lend its little snots the impetus they needed by giving them a spirited slap. Hogyan ütöm meg a snotjaimat? Jobb egérrel. Abban jó vagyok. The attitude of Meg három embert meg kell pofoznod. snots, the detestable evil had Nagyon jók vagyunk. evilness. Excellent things could be done with it, such Kaptunk as evilness. exploring new stuff. However, first, a place had to be found where the evilness could be stored. Ha? A zöld a HP-juk, de mi a sárga? Az XP-jük szintet léptek, és egyre több HP-juk lesz, egyre erősebbek lesznek. Na, Szotyi, építs egy 6x6-os Vault of Evil-t. 6x6-os Vault of Illness. Jó. Ki is jelölte neked a játék, hogy hova. Azt mondja, hogy először ezt így, ez egy 6x6-os. Vault of Evilness. Kibővítem a hideoutunkat közben, jó? Nem is a hideoutunkat bővített ki. De azt fogom... Nö. 3, 4, 5, 6, A 9... szemembe hazudsz. Mondom, kibővítem a hideoutunkat! De nem a hideoutunkat bővítetted ki, hanem ott lebontottál egy csomó blokkot. Miért? Mert pénz van benne, tudod, hogy van olyan blokk, amiben ilyen aranycsillogás getha van? De és?
Abban arany van! Abban pénz van abban a blokkban! De pénzünk van az vaultból. Hú, a jó ég áldjon meg, igen, de a vaultban lévő pénzünk nem végtelen, Szotyi! Hát ott a kép, ugye a gold vein. De oké, és a Goldway sem végtelen! Miért nem? Mert rám viszont a kis eget, azt megmondja, hogy ebben a Goldway-ben apukám van már, csak 800-ak vannak a szélein, a középen meg 4000. És miért megkérdezted, hogy miért csak annyi van benne, pingom nincs. This allowed it to henceforth store evilness and use it. Oi! No need to sit around being lazy when we could be picking up a little gold while we're here, eh? Ojoj! On you go, lads! Van egy kis gond, Szotyi. Sooner or later, the greedy dwarves would dig their way into the dungeon. Látod ott azt itt fölfelé a törpe urakat, meg hölgyeket, akik itt így bányászkodnak? Én mondtam, hogy jönnek a gonoszok, nem hittél nekem. De még mindig ők a gonoszok! Számunkra ők a gonoszok, minden csak nézőpont kérdése, Anarchy. Build a create a mat in the workshop. Build a site. Oké, szóval építs egy workshopot. Legalább 3x3-as kell legyen, azt hiszem. Csinálod vagy csináljam? Csinálom. Jó. Ugye most nem a gnoblár az izémre bontasz? De miért? Mert arra felé vannak a törpék. Mi lenne, ha nem bontanál bele a... Ja, jó, meget csinálsz! Az izé mellett a... Nem a gnoblár, nem tudom mi mellett, nem a gombra... De arról jönnek a törpék! Ott nem én dolgozok, azt nem velem beszélsz meg, hanem velük. De azt mondod, hogy ezt nem te voltál. Én itt lent dolgozok, azért amit nagy nehezen kiküzdöttem, mi ez? Ahol most építed azokat a szarokat. Jó, 700 aranyba kerül. Here, little snobs could use the work units to make toolboxes, which were needed for the more extravagant dungeon accoutrements. Tudunk ajtót csinálni, kritomatra van szükségünk amúgy. Research-olni kéne. Na biztos. Micsoda, gold vein is not located within a treasury. Dolgozok rajta. Hogy bezártad a gold vein-t? Nem, találtam egy új gold vein-t. Hogy te közben ásol. Hát, baszki, dolgozok, hát most te csinálod a tinkeringet, én csinálom a moneyinget. Throne room. Ugye miért ez a pöcsök? Ugye vettem föl őket amúgy. Miért aranyszínűek az ajtók és miért aranyszínűek a színpült reppek? Elverted az összes skill pointunkat. Nem vettem, nem skill point van, Szotyi. Nem skill point van, pénzből veszed őket. Elverted. Nem csináltam semmit, tehát hagyjál a békén. Okay, boys, tear
this joint to the ground! Dwarves had opened a passage into the dungeon. The little snots immediately executed Order 67, as they had been instructed to do by 67. Talia in such a case, which meant that they ran through the dungeon with their arms flapping wildly. At the same time, they opened the secret trap cache, so that the tricky evil could give the dwarves a very warm welcome. Oi! Did you little honey buns forget your little baby bottles? Or how did you manage to lose to a bunch of lousy orcs? But fine. We still have some reinforcements here. Reinforcements? Attack! Obviously, the danger from the dwarves had not yet been neutralized. Luckily, the little snots had made a few traps in their spare time, and they were only too happy to make available to the all-consuming evil. Szotyi, te csinálsz ott valamit? Hol ott? Az elején az egész témának. Nem tudom, miről beszélsz. Teszek le csapdákat, azt mondta a játék, tegyek le csapdákat. Research Gnome, ez hogy működik? Workshop. A gnomot meg researcholtam. Nem workshopban, fönt a researchben kell. This would make it much harder for the greedy dwarves to steal the gold. Nincs ilyen, hogy research. Or even destroy De the ott van a második a V-nél balról fönt, de is majd nincs olyan research. Jó, azt te ott menedzseled. Akkor én leszek a researches ember? Hát most már te vagy a researches ember. Mi az, hogy most már? Hát egész ideig azt csináltad. Értem. Ezek mik ezek a ládák itt? Hol? Látod, hol van a kezem? Nem. Keresem. Ládák. A workshop csinálja, gondolom a creatomat. Nem tudom. Pénz van bennük, azt írja. Van benne 1000 pénz. Hogy kellett tenni valamit? Mi? Megfogtál valamit a kezedbe, hogy teszed le? Jobb egérgomb általában az a dobod valahol a padlóhoz. A dwarven base in the underground is undergoing further expansion. Jó, azt mondja. Már jönnek. Mik jönnek? Rosszak. A kecske... Jó, ezt hogy csináltad? Oké, van a negyedik, aminek azt mondom, hogy creatures. Igen. Arra rákattunk, és ki tudod, nem a negyedik, a harmadik az army. Mit tudod jelölni a különböző lényeket. Igen. És ott van egy olyan jobb oldalt föl, hogy pick up selected unit, és akkor mindenkit fölveszel. Értem. Destroy the Great Hall, azt mondja. Ó, hogy ez másoknak a dungeonje? Ez a törpének a izéje, igen. Kéne még több izé, Szotyi. Mi? Tudsz. Értem. Vedd el intézetnek. Több csapda kell amúgy. Azt is intézem. Összesen 9 csapda kéne, hogy kapjuk még evilness-t. Sikerült ráborítanom a törpék segélyre egy adag cuccot. Szép munka. Be tudod csapdázni a következő részt itt.
Hogyan kell elfordítani az itemet? Thrasher trap not only took out one hero, magától snappel a falhoz. all surrounding heroes with some nutritious cauliflower at the same time. Cauliflower ears, that is. The saw trap was perfectly suited for cutting tree trunks, but since they wouldn't become a resource until Dungeons 5, it would have to settle for dwarves for now. Kaptunk itt a Givelnest. Csinál ez. Capacity. Ja. A new area has been unearthed in the dungeon. Most kiástál valamit. Hát hallod, de tök véletlenül valami unearthed. A lényeg az, hogy vannak ilyen cavern részek az izében, és hogyha azokba beleásol, akkor ott lehetnek szörnyek bent, és megtámadhatják a dungeonünket. Amúgy miért növeltük meg a hideoutunkat? Hát hagyj kérdezzenek meg erről téged, mert te vagy a... Szeretnék még több gnómot csinálni. Vagy nem tudom, bármit, goblint. Oké, snotlingra gondolsz? Mindegy nekem mit, csak nem tudom, hogyan lehet belőlük többet csinálni. Oké. És gondoltam, hogy szükség van hozzá még több ilyen... izére. Amit telepít akkor, amikor rányomsz a... Army-ba, nem? A Research, nem? A Creatures-be. Dobjak infót, vagy megpróbálod megmanőverezni magadnak az infót? Osszak meg vele tudást, vagy nem? Gondolkodok. Jó. Hát úgy maga a játék kijelzi, hogy mennyi a limitje a dolgainknak. Én azt értem, de hogyan tudom azt növelni? A research-ot, ha megnyitod, akkor van a dungeon part, és ott és van a horde. A hordnál van egy ilyen level 1, level 2, level 3 maga a nagy aranyszínű cucc fölül, és tudod, hogy összesen hány plusz creature lehet megnyitva. Tehát ki van maxolva a limitje annak a unit számnak, amink lehet. Ding dong, it's payday. Köszi payday. Hát a unitjainkat pénzből tartjuk fönt. Tehát ők cash kérnek tőlünk, azt értünk felekedjenek. Ők nem csak így maguktól dolgoznak, ők így kérik a zsozsót. Another saw trap was mounted halfway up to be even more effective against dwarves. Azt nem értem, hogy ezt a csapdát hova kell. Jézusom, mi ez a slime trap, Szotyikám? Mesélj már erről nekem, hogy mi ez. A slime trap. Azt hittem sav. A slime az neked mióta sav? Nem látom, hogy ki az van ráírva, hogy slime. De az van ráírva, hogy slime. One of your doors is broken. Ja, és a törpék ránk törték az ajtót, miközben a srácok pénzért mentek.
There is a fighting in the dungeon. Tudom, dolgozom rajta. Mindjárt elvettek ott is, srácok, még ezt az egy szavát öljétek le. Tudom, hogy itt előrébb is csapdázni a dolgot. Mindannyian gyertek velem. A kezével nem lehet. Szerintem nem lehet. Tegye csak gonoszul, ugye nem két ember ül. Azért vagyunk sem ember. Mindketten testetlen lelkek vagyunk jelen pillanatban, amennyire én értettem meg a dolgot. Jaj, hát hogy csicsikálnak, egyen meg a szíveteket, hát keljetek fel, ti daktis tudjak. Amúgy megjött a tita végre. Most már tudom simogatni a macskát, miközben gonosz vagyok. Nagyon jó. Hogy így bántják az ajtónkat? Hogy? Mit tegyek vele? Semmit, majd mindjárt fölkelnek a barmok, azt izé. Jó van, kipihente magát a seregünk. Ezeknek még aludniuk is kell? Hát ezek élőlények, igen, az illatok nem alszanak, ha jól tudom. És őt megkérdez, hogy miért nem illatságunk van, mert nem félünk még hozzájuk. Téged foglak okolni ez miatt. Hát azt gondoltam, hogy én leszek okolva. Mindjárt kiszoknak a törpék. Na, ránézzük egy kicsit a chatre is. Igen. Most mindenki beteg? Nem, szerencsére nem. Nem hiszem, hogy tudunk még falat visszatölteni. Payday. Creatures are collecting their pay. Hogy takarítani megy. Még kell föltakarítani a csontokat a izé körül. Mi körül? A kristály körül. Nem tudom, mert szeretek, hogy akit takarítanak, nincsen dolga. Nem mondod. De azok nem tudom dolgozni. Elkezd őket pofozni, vagy mi? Hát nem tudnak dolgozni, szóval hogy limitált mennyiségű munka van. Olyan nincsen, hogy limitált. Amúgy egy kicsit majd állj meg a pénzköltéssel, létszi. Én éppen most pénzt szerzek. Hogy? Ások. Ó Jézus. Még egyszer megpróbálom megismételni, az ásás a későbbi mapokon lehet, hogy igencsak veszélyes lesz. A későbbi mapokon lehetséges. De most...
Dolgozzál! Meg arra figyelj majd, hogy látod itt ezt a lejáratjelet, ami itt van, ahol én most harcolok éppen, itt balra fönt? Ezt a kapujelet, ami egy ilyen kis vörös kapu. Pillanat, jövök. Time being. Satisfied, the essence of absolute Kapu. evil rubs something together. Egy ilyen kapu egy lejárat mellett. Mi a liftet, a liftet Igen, a gondolod? lift. A lift például. Na a lift az lejárat. Tehát hogyha máskor találsz egy ilyet, és belássa egy olyanból egy ilyen nyílik meg, onnan jöhetnek majd le ellenfelek. Eddig úgy volt. Enter the overworld, hogy csinálok? You can use drop creature function. The absolute evil's creatures blinked a little as they stepped into the glaring light of the sun. Most meg gondolom, te fölmész és te fönt fogsz harcolni, miközben én meg itt lent szopok. Szeretnél te fönt harcolni? Nem kell, csak mondom. Ja, értem, csak beszólsz. Hát persze. Ja, jó, oké. Szuper. Szotyi, nem tudunk több evilness fölvenni. Megkértek arra, hogy az evilness roomot azt majd megnöveld egy picit, egy olyan, még egyszer egyel. Persze, hogy bármit. Szuper, köszönöm! The horrific evil had destroyed a camp in the overworld. The defeated heroes ran away crying and tried to entrench themselves behind even higher walls. Szétvertem hordókat és kaptam belőle csirkét. Ez a beszéd. Gyanútlan falusiakat ölök meg. Helyes. Nehogy gyanút fogjanak. Most már elvileg tudsz felvenni evilness-t. A cage was destroyed and creatures were freed. Van egy nagyon jó hírem, Szotyi. Ajaj, van egy kis gond. There are enemies in your dungeon. Mi? Én viszont arról beszéltem, hogy van egy jó hírem. Jönnek a rosszak. A hírók jönnek. A gold vein is almost exhausted. Nyugi, Szotyi, bementem kontesztálni velük. Mármint halottak. Payday! Creatures are collecting their pay. Nyomorultak. Hol a pénzünk? Ásunk ki fel a pénzünket. Hogyan lett több izénk, ágyunk? Úgy lett több ágyunk, hogy emlékszel, hogy fönt kizabadítottam egy csomó szörnyet onnan. Nem. Na, kizabadítottam egy csomó szörnyet föntről. És ezen növesztetted a capacity-nket, vagy... Nem. Csak mivel ugye maxon voltunk, ezért a limit fölé mentünk. Aha. Szóval ha növeled a Garesh is hungry, but you don't have any more gobblers. Igen, megnövelnéd a csirkegyártási szekciót is? Véletlen följöttem, hogyan megyek vissza? A jobb oldalra kattintasz, ott van a lefelé menő ma. Tehát akkor két mappon két helyen tudok kattintani. Igen. Perfect. Kéne több csirke. Dolgozom rajta, Anna, dolgozom rajta. Köszönöm.
the vile evil had destroyed another of the heroes' camps. Screaming at the top of their voices, the survivors took to their heels. Sok gnoblerre lenne még szükségem. Az mit jelent? Még Hát több nem. kaja? Hát igen, a gnoblerek a csirkékek. Ja, megdupláztam most nagyjából a területét a kajafarmnak, szóval... Jó, csak most találtam még egy pár sajnos bőribe zárt szörnyet, szóval akik őket engednem. Értem. Igen, a fűzöldök a csirkék, így van. Nagyon mérgesek az embereink, Szotyi. Miért mérgesek? Mert nincsen gnoblerünk, amit engedjenek. Pofosz fel őket a faszba. Nem hiszem, hogy azokat akarom fölpofozni, akik éppen védik a dungeon hátunkat. No room in hideout. Ezt a politikát van a helyen. A hideoutot is növelnünk kéne, Szotyi. Már is intézem a hideout növekedést. Nyolcan éheznek. I have to protect the blueprints, Snookums. Otherwise, the orcs will eventually end up building some decent machinery here. Well then, keep your chin up, Toodles. Brynhild, what are you doing? I thought your dwarfs could easily handle a few orcs. Problems, brother mine? Oh, what a shame. I had actually already planned on making myself a tea set out of dwarf skulls. Talia, your evilness truly knows no bounds. These dwarfs are part of the Alliance of Good. You were also once part of that alliance. Elvileg most már jöhetnek le újabb lények, anarchi. Szuper. Annyi, hogyha úgy csinálnak a szobát, régebben úgy volt, hogy úgy csinálnak a szobát, hogy üres rész marad mellette, tehát nem tudod, hogy teljesen a helyet, akkor rosszabb lesz az effektivitása. Az nem tudom mit jelent, hogy üres rész marad ki helyette. Oké, menj oda a Gnoblar Farmra, tudod? És megnézd, látod 90% az effektivitása. Ezt hol látod? Vidd fel az egeret! Írja, hogy Gnoblar Farm, efficiency 90%, capacity 105 per... Mit? Jobb alul a térkép mellett. Nekem ott nem... Aha, igen, 90%, capacity 0/105. Igen. Na, az azt mutatja, hogy mivel nyitott részei vannak, tehát ott van mellette egy ugye kapu, ahol bejöhetnek az enemik, plusz be van nyitva a dungeon hátba, ezért kisebb az effektivitása, mert nyitott részei vannak. Aha, értem. Tehát hogyha egy ajtóval játszunk, az a legeffektívebb minden szobában. Hát, ha elküldted a szobákat, igen. It's payday. Gecsi. Úristen, van 6 gnoblárunk, ez az, nem fogok éhezni végre. Én mondtam, hogy dolgozok, nem hiszel nekem. Én hiszek neked. Mert próbálok éppen nem meghalni ide fönt. Őszintén szólva, ez nekem tetszik így. Hogy én mikromenedzselem a sejeket, te meg otthon melózol, vagy mi? Ja, például. Mármint igazából úgy értettem, hogy unblock így a játék tetszik, mert... Ja, ez a játék is zseniális. Nem, alapvetően a játékot ismerem, tehát a Dungeon Keeper-t azt ismertem annó, nem játszottam vele, de néztem róla a gameplayt. És így ez a fajta megoldása egyébként, ez nekem így kifejezetten tetszik, hogy van egy rész, amit neked kell, meg van egy rész, amit nekem kell menedzselni. Hát, ugye igazából az, hogy mit akarunk csinálni, hogyha te akarsz harcolni, nem vagyok az bázisépítgetéssel, teljesen jól. Creatures had only been hitting the thing with their weapons, but fine, perhaps horde weapons were made of flint.
Yet the distraction GT provided by the dwarven még egy ilyen és had shifted the bajok distraction lesznek. loving evil's focus long enough for Talia and Miért? her stepbrother Tristan to disappear into the distance. With an imaginary sigh, the staggering evil took one last look around before setting off in pursuit. The path led to the Hellwoods, an eerie place claimed by the demonic creatures of the underworld. Jaj. Jaj. Nem csináltuk meg a trapperölést a hírók ellen. Amatőr vagy anarchi, az a baj. The Hellwoods. Talia was taken ever deeper into the lands by her stepbrother Tristan. They passed through the Hellwoods, a hotbed of demons. Oké, 20 hőst meg kell ölnünk spellekkel, kell egy 100%-os on an arcanum with at least 100% efficiency. Mindjárt jövök. Jó. Nem, az előző szegecs, az a 3. Az a 3, amikor Talia majd elpusztítja az egész világot és megöli az apját. Vagyis a mostoha apját, az a 3. Ez a 4, ahol Talia eltanosz-snappeli a Great Evil-t és elfogják őt. Én is akkor mindjárt visszajövök, egy fél perc szünet, srácok, és folytatjuk. Jaj! Na, visszatértem.
Elnézést. Visszaestem. Oh. Na, Szotyi, figyeltél az achievementekre? Szotyi? Átolvastam őket. Szuper. Nekem még mindig a snotok vannak itt. Nekem most megjelent valami más, ezek az ogrék. In the underground Orkok. beneath the Hellwoods, Talia's stepbrother Tristan was tampering with the remains of a dungeon long thought forgotten. But the demonic evil's henchmen were hard on his heels and were also slogging their way through the underground. Tristan had no choice but to retreat. My brothers! In your eyes I see the same fear that would lead me to despair. The day may come when the... És kiteleportál! Mekkora egy Damn pöcs! you good for nothing imbecile! Can't you just shut up for once? Or finally come up with a different speech? That's so... Hey! Are those my armies of evil? Here! Get me out of here so I can personally kick my stepbrother's butt! Go ahead! Finish them off! Give it to them! Push away past the expiry date cake, right in their faces! Never! The power of magic flows through me! A magic barrier will keep those creatures at bay! It seemed that Tristan did actually have some small knowledge of magic. His barrier was impenetrable to conventional attacks. Where magic was concerned, however, things looked just a little different. The spellbook perusing evil quickly set about tackling this problem underground. Na, és akkor látod, itt most látszik, hogy fönt, például ott van egy Before kapu. the mana-craving evil could resort Nem. to magic, it would first have to take care of the demons. It made perfect De, sense to have a ott. vortex built to house demonic creatures. Jóval messzebb fönt. Csak el van zárva még. Még nincsen útjuk ide. Hozzánk. Mi? Demons for the untrained. Demons love to eat lots of gobblers and want to collect their wages on payday. Demon bombs automatically heal after a certain period of time, provided that they are not in battle. When a demon is killed, it can be resurrected at a portal in the vortex at the cost of evilness. If no portal exists, the demon is lost forever. Kell Vortex, kell Gnoblar Farm. Igen, most démonokkal fogunk dolgozni, a játék azt mondta nekünk. Akkor a fejlesztést ki csinálja közülünk? Milyen fejlesztést? A research-öt. Nekem mindegy, tőlem csinálhatod. Jó. Még mindig szükségem van a Vortexre, meg a Gnoblar Farmra. Tessék, Gnoblar Farm kikutatva, Szotyi. A Gobbler Farmra gondolsz? Gnoblar Farm lesz mostantól. Azért mert biztos, hogy nem felejtettem el a nevüket. Szükségem van egy 5x5-ös Gnoblar Farmra, és szükségem van egy Vortexre. Szotyi! Csinálom. Éjjel halnak a díjbögyeik! Vortex nincs kikutatva. Már is készen van, tessék! Imp. Ez az imp. Misunderstood creatures. Azaz. Ha? Imp.
had had a vortex built. There, hired demons found shelter and a place to wait until they could be resurrected at the cost of evilness after an unforeseen demise. Some parts of the underground were saturated with mana. Once dug up, this could be used to cast spells. The mana-addicted evil... Stand fast, men! There may come a day when courage fails us, but it is not this day. On this day we fight! By all that you hold dear on this good earth, I call you to stand firm, brothers of the kingdom. Let us lay waste to the Csináltam neked, mi a fenét, workshopot. You stole that speech. I've heard something very similar to that before. That's beside the point. Those words inspired my men. The pen is mightier than the sword. But weaker than a horde battle axe. It's just too bad that I can't be there to watch the show because I'm stuck in your stupid cage. Szükségünk lenne majd egy workshopra is, Szotyi, hogy tudjunk dolgokat gyártani, ilyen csapdákat, meg ilyesmi. Megjöttek a parasztok. Szotyi! Én úgy hallottam, hogy te vagy a verekedős kettőnk közül. Igen, de démonokat még nem használtam harcra. Akkor csak önkielégítésre, vagy mi? Igen, arra rengetegszer. De Szotyi, hát egy pénz. Where is my money? Where is my money, my friend? Hát jelenleg manát gyűjtök. De miért gyártasz egy arkanumot? Szóval Szotyi, már van egy manás üzénk. Már 2 van. Hát ez fuck yeah! Erre van pénzünk, teljesen igazad van. Ranged. Értem, a démonok közül mindenki Ranged Fighter. Jó. Mit mondtál, mi kell? Pénz! Pénz. Meg mondjuk a Gnoblár farmot, azt ki kéne bővítened megint. Hát ja, a Gnoblár farmot azt így megduplázhatnánk, mondjuk ott azzal a plusz résztel, amit kibontottál. Mit szólsz ehhez? Lehet róla szó. Mert a démonok elmetek többet tesznek, mint a többi Doors in srác. the dungeon not only reduced drafts, but could also stop heroes and other enemies in their tracks for a short time. They Kaptam also az increase the toolboxot, nagyon efficiency jó. of rooms. It therefore Nagyon, makes nagyon, sense to nagyon have a jó. door to close off a production room. Kérdezzek akartam, hogy direkt nem akarod azt az egész csirkét összezárni, hogy jó legyen? Vagy mi a helyzet? Így sokkal jobb az efficiency, úgy hallottam. Ja, értem. Valami ilyet értettem abból, amit mondtál az előbb. Ja, igen, elismertettem az efficiency részt. A first door now adorned the dungeon. The grandiose evil not only used it to increase the efficiency of rooms or to stop enemies for a short time, but it could also lock doors to seal off areas for its subordinates. A new area of the dungeon has been discovered. Arcanum Mana Shrine. Totyi, arra van szükségünk, hogy legyen egy workshopunk is majd. Jó, majd lesz workshopunk is majd. Nem igazán van tudom, pénzünk, hogy te erről tudsz valamit? Én erről nem tehetek. Én pohozok egy kis ilyen mászkáló embereket. Ez, hogy te erről nem tehetsz. Ki te? Te vagy a pénzes emberünk. Igen, de te is elhasználod a pénzünket, az a baj. Az a baj, hogy ketten dolgozunk ugyanabból a pénzből, és
Mondjuk úgy, hogy te nem bánsz vele finoman. Miről beszélsz? Mire költöttem pénzt? Démonokra. Tessék, például. Ez egy darab portál? Melyik? Az meg, az baj. Mi? A new area of the dungeon has been discovered. It's payday. Ojaj. A szúziós csirkék azok konkrétan a felszínről jöttek le? Valahonnan jönniük kellett a nari, nem lehet a tojás előbb. Értem. Na látod, és most így már a szobának 100%-os az efficienciája. Nem tudom, mit jelent az, hogy így. Hát, hogy be van zárva, nézzük, a csirkék most már 100%-ban tojnak. Te most mit csinálsz? Mi az, hogy mit csinálok? A kérdés általában azt próbálod hogy mit csinálsz. Amúgy mindig egy workshop, építesz valahol a workshopot, Szotyi? Igen, éppen építem a workshopot. Hol? Hát, ha nem veszed észre, akkor neked rajtam számon. Enemies are in the dungeon. Nem tudom, hogy hallottál-e már erről például. Hát ez, úgy gondolom, hogy ez a te problémád, nem az enyém. Megint nincsen pénzünk. Nem vagyok teljesen megelégedve a démonokkal amúgy. Ezt nem velem beszéld meg, hanem a démonokkal. Mármint Valahogy lehet cancelelni azt, amit csinálsz? Jobb egérgomban rányomsz, igen. Mire gondolsz? Nem. Hát, hogyha már elkezdtem építeni egy épületet. Abban nem vagyok biztos. De azt hiszem ki lehet kattintani, de talán nem. Mindegy. Most mi a baj? Nem akartál egy krétomatot letenni, vagy mi? Nem oda akartam letenni a krétomatot. Hallod? A csirkék elszabadultak. Azt hiszem, akkor a banzáj van náluk. Van egy kis gond, Szotyi. A plusz aranytelérünk az ott van a lejárat mellett. Nem feltétlen probléma ez a narhi. Köszönöm szépen, és köszönöm szépen a támogatást. Remélem jól telik a hetelés szórakozásnak a streamhez. Mindenki mások is. Üdítnék, srácok. A new area has been unearthed in the dungeon. Ez az még egy kis magma. Szotyi. Mi az, hogy new area of the dungeon has been discovered? A lényeg az, hogyha olyan helyet nyitsz meg, ahol ugye plusz... De ez hol történt és mikor? Rákattintasz, akkor megmutatja, hogy hol. Ja, ott nekem folyamatosan a construction menü van nyitva, nem látom az üzeneteket. Hát, jó. Your gold vein is nearly exhausted. Nem tudom, hogy erről hallottál már, Szotyi. Tessék, most már csapdákat is kaptál. Mit csinálsz ott? Nem kell, hogy a gnoblár farm, Szotyi? Mi az, hogy nem kell? Az előbb még azt mondtad, hogy etetni kell itt az embereket. De igen, és már megcsináltad, hallod? Akkor nézzük meg, akkor a dzsemburi van ott. A démonok eszik őket, de nem ilyen gyorsan. Az előbb is éheztél.
20%-ra lement az efficiency. Jó. Akkor. My awesome army of awesomeness. Please go up. Good. Come on, boys, we are going on an adventure. Payday. Oh. You have unearthed a new area in the dungeon. Hogyan tudok hidat csinálni? Your creature destroyed the hero building. A gold vein is not located within a vault. Heroes Igen, ezt a Nari kiásta, azt itt hagyta a faszba, hogy mondván ez majd jó lesz így. Jönnek lefele a Narhi. Baj van, ezek átjönnek a láván, geci. A Narhi. Megyek! Oh my way! Meghalunk! Dehogy halunk meg! Minden. Kész, elvesztettünk, 4 goblár halt meg. Hát az, dehogy halt, egy goblár se halt meg. Menj innen! Hes picsába! ...19/19 izén vagyunk, workeren vagyunk, teljesen jó Mind vagyunk. meghaltak a gecibe a Narhi. Ne! Mi az, hogy meghaltak? Senki nem halt meg, Szotyi! Én nem így láttam. Én viszont így láttam. Az mi az az épület ott? Hol? Az a sárga. Én nem tudok semmilyen épületről. Te tetted le? Én nem tudok semmilyen épületről. Azt hittem, hogy én építkezek. Én nem tudok semmilyen épületről. Én démonokról tudok, akik visszajöttek megmenteni téged. Mit? Örülök neki, hogy közösen játszunk. Szotyi, közösen játszunk. Nem jöttem vissza megmenteni téged, amint mondtad, hogy megtámadtak? Te játszol, én meg itt vagyok, és... Adjál már, hallod? Te csinálsz lett mindent. Hey, Tristan, favorite, because only stepbrother. See my troops marching over there? I think they're gonna make short work of you. Don't get your hopes up too soon, stepsister. My barrier and my men will stop them. We got what we wanted here, and we'll soon be on the road again. Creatures, get me the hell out of here already! Come on, get a move on! Save me, free me, sign petitions demanding my release! A new area has been unearthed in the dungeon. The spoiled evil had discovered a few stray demons who were all too willing to join his dark army. Of all things, these were stuck in a rather awkward position. The perplexed evil pondered how to go about it. The never-went-to-hogwash evil's little snot had built an arcanium. Should one of these droll little workers manage to find the time, mana would from now on be produced here. A little snot set about generating mana in the arcanium to make it available to the spell-wielding evil. The ingenious evil had managed to return the scattered demons safely back to the dungeon by means of a spell. The gallant evil had now gained access to a number of spells.
Create kaptunk resources, spelleket. for example, allowed toolboxes or gobblers to quickly be created as if out of thin air. In keeping with its childlike mi van? disposition, the amused evil immediately tried this out. Valamit használtál. Tudsz arról, hogy mit használtál? Mi? Valamit használtál. Nem használok én semmit. Van valamilyen create resource spellünk, azt te látod? Van egy mana generátorunk. Nem, ott balra te látod a spelleket? A bal sarokban. Igen, most már látom. Mondtam, hogy nekem ott mindig nyitva van valami. Most már látom, mi ez a create resource? Nem Table that tudom! yourself, gobble. This spell creates a resource in your dungeon out of thin air. Use this spell on a room so that suitable resource is created there, if no suitable room integer. Ez 40 manába kerül. Pénz! Corrupting evil Pénz! new power flowed through it, giving it the ability to now cast the meteor. I feel like the aptly named Reapers Fresh. Meg lehet állítani ezt a játékot valahogy? Igen. Azt Hogy? hiszem. Hol a pause gomb? Átolvasnám a spelleket. Nincs pauz, most néztem meg. Ezt, hogy nyomd érzésből. A démonjaim bejelentették nyomni dolgokat. A démonok bejelentették, hogy kevés a pénzünk. Már nyomkodom is a izét. Slow. The attack and movement speed of all enemies in the 4 meter area is effectively slowed by 40% for 30 seconds. The arcane tear's power could now be used by the spellcasting evil. The power of the arcane tears had been activated. Spells were immediately available. Mi ez az arcane tears? Even more power. Most fogok rájönni! Itt az Overworldben találtam egy ilyen nagy mana gemet, amit meg tudtam pofozni, és utána megpofoztam. Utána jött belőle mana. And again, the power of the arcane tears stood available. Te most manát használsz? Letettem egy-két ilyen resource-os, de tudod, 10 másodpercenként, tehát hogyha eltűnt 600 manánk, arról nem én tehetek. Oké, viszont jelenleg a mana generátoraink kevesebbet termelnek ki, mint amennyi manát te bepörgetsz. Tehát... Értem, én nem pörgetek be kevesebb manát, Anarhi. Én most kiraktam le egy raklap While the Cruciatus intoning evil was making its way through the protective barrier, Talia and Tristan continued upon their way. Tristan, beloved brother, would you be so kind as to open this cage door for me? There's no need for you to argue. We have a slight problem, Szötyi. Mint hogyha valaki gyorsabb lenne azon a térképen, mint te. Na, nincs elég manám a te hibád. I mean, all that just kind of happened. I don't know how exactly it could all go so wrong either. You put Tanos's head on a spear! He bloody well deserved it.
time and again, I had to suffer insults from him and his henchmen simply because of my origins, as if all dark Megöltem őket, Anari, nem kell félni. You killed hundreds of heroes, slew father's companions, and put father's head on a spear. They made me do it. Oops, one of your demons have died. It will now be resurrected at the vortex, provided the portal has been built. There you can... Szóval hogy építettél a vortexben portált? Nem, a portál magától generálódik, és van bent 2 portál már. Hűha! Most jönnek, megint jönnek. A te dolgod a védelem. Nincsen pénzünk. És nem is lesz még egy darabig. Nem igazán van pénz ezen a pályán. És valaki elvert a legelején csirkékre. Mi van? Én egy csomó aranyat látok, miről beszélsz? Miért nem épülnek a csapdáim? Miért nem épül semmi? Mert nincs pénzünk! Bányász pénzt! Dolgozom rajta! Hát egy csomó helyen látok aranyat! Itt is van arany, meg ott is van arany. Itt van még arany. You have unearthed a new area in the dungeon. Tessék, ott van egy basz nagy aranybánya. Ne csináld már ezt. Most csak benyúlkálsz ide lentre, leszokom magam. Nem nyúlkálok be oda! Alszok akkor a faszomba. De miről beszélsz? Nem nyúlkálok be oda lentre! Most miben nyúltam bele? Na most miben nyúltam bele, de tényleg? Biztos, hogy nem én ástam ki az új eriát! Mit ástam ki? Szerinted én kezdtem el balra ásni ott a vault? Na, hagyjál békén! Én nem nyúlkáltam be lentre. Amúgy tudnak a snotlingok menni magmában is. Hát tudnak, csak nem előnyös. Jó vannak azok. Figyelj már, amúgy rájöttem, hogy a snotlingok amúgy tudnak manát generálni. Látod már ezeket a köpenyes izéket? Ők nyomják a generátoroknál? Miért tényleg ő dolgozik rajta? Nem bizony, ott úristen! A csirkéket nem tudnám bevetni támadásra amúgy szerinted? Azt mondtad, legyen elég kaja. Hát azt látom, az van. We have the kaja. Visszabírt már mindenki jönni? Még egy valaki mindig rezurektelődik. Iha! Gyűnnek megint vagy ketten. Szotyi, resource-okra van szükségünk. Agresszívan küldjed az embereinket dolgozni. Vannak még ketten az ellenfelénk amúgy. Itt jönnek lefelé.
Most már amúgy a srácok termelnek elég manát ahhoz, hogy tudjál pénzt szetelni minden időközönként. There are enemies in your dungeon. Mi? Payday! Creatures are collecting their pay. Jött egy pár enemy. Mint látod. De miért nem a mana? Össze akartam őket stackelni. Hogy ki? Mit akartál összesztekkelni? Sok hülyét egy helyre. Megöltem őket a faszba. Miért álltak le ezek a... De hogy van ezeknek, a soft trapeknek van egy izéjük? TD-jük. Aha! Jó. Jó, meg indulok tovább a felszínen, próbálok haladni. Tegyél így, ahogy jónak látod. Ez a fizetés nélküliség, ez már elég nagy probléma amúgy itt errefelé. Szegény démonainknak honnan van elég pénze arra, hogy elmenjenek nőzni. A new area of the dungeon has been discovered. Talán ez is én voltam. Nem, ez én voltam. Próbálok pénzt keresni. Szó szerint. Oké. Aha! Miért nem épülnek meg a csapdák? Miért? Mert a krétomattal kell ládát gyártani, és a ládából építjük a csapdát. És az a probléma, mert a pénzt már kifizettem érte, én azért nem értem, mert amikor azt leteszed, akkor kifizeted érte a pénzt. Evans, és miért nem jó ez a game co-opban? Hagyj kérdezzelek meg, hogy neked mi nem tetszik benne. Had conquered an arcane tear. Armed with that captured power, it could now use the mana shield spell. Tristan, I finally understand. I behaved poorly. If you let me out now, I vow to do better. Really? Of course not, you imbecile.
I'd give you a wedgie worse than I ever gave you in our entire childhood. One you'd still be telling your grandchildren about, provided you can still have children and grandchildren at all afterwards. A new area has been unearthed in the dungeon. Ding dong, it's payday. Mi lenne, ha nem? Majd varázsolod le a nyonyikat fönt. Mi? Azokat, akik jönnek felém? Ja, az első bandát megdobáltam. Mi a gond vele, Evans? Hogy mi az, ami zavar benne? Talia, I wish you would change your ways. Remember back when we were children and would play together by the creek? And you threw me in? You dropped a bee's nest on my head first. Oh, that's right. I remember the way your head swelled up like a melon. Enemies are in the dungeon. Egy darab ember bejutott. És képzeld el, a lávába ő is meghalt. Onnan kéne evilness generálni permába. Mit? Evilness-t. Tehát, hogy ugye evilness kapunk, ha megöljük fönt a hírókat, de kéne valami, mi lent permába termeli. There are enemies in your dungeon. The spell-wielding evil had seized an arcane tear. The newfound magic allowed it to now use a spell to summon the Prince of Hell. Tudok idézni egy Prince of Hell-t. Ó, van Meteor Shower. Oh.
area of the dungeon has been discovered. The arcane tear's power strengthened the magical evil spells. Payday. Tele vagyunk kívül, tehát a maximum evil-nessünk van. The fanatic evil's armies reached another magical barrier. Tehát az evil-nessünk az maximumon van jelen pillanatban, nem tudok több evil-nest fölvenni, ugye? Mert is, hogyha nem nőnek az evil-nest tárolnak a területét, vagy én nem fejlesztek rajta. Tehát amit meg tudnék tenni az az, hogy ugye föntebb húzom magát az evil-nest tárolást, csak az... De a kérdés az, hogy mire használjuk az evil-nest? Alapvetően démon rezurektálásra kell, de annyira nem fontos, tehát hogy így... Az a baj, hogy 720-unk van, nem tudom mennyi egy démon rezurektálás, gondot húzok én még az evil-nest tároló, mert van még bőven. Army, time for you to die, stepbrother. Go, my creatures! Grab them, run them down, rub hot chili sauce in their eyes, and get me out of this damn cage! My brothers! In your eyes, I see. You're not gonna repeat that same old crap again, are you? Are you? Men! Stop them! Talia, you have to leave. Ó, ez baj. Valaki elhasználta az összes izénket. Nincs, ne használom az összes magicunk. Azért vannak csapdák, hogy dolgozzanak rajtuk. Hát igen, csak ezek hírók. Semmi gond, majd megfekszenek. Az egyik nagyon bírja. A warrior. Megidézem a Prince of Health. Your enemies are in the dungeon. Hát én még nem idézném meg a Prince of Health. Nem tudom mennyire rajtad szédi amúgy. Hát nem sok. Jó, hogy 5-30 most a mana capacity-nk. Hát rám lett szólva, hogy ne csinálják nagyobb manatárolót, mert minek van már manatárolónk. Igen, de az nem akkor volt, amikor ennyi múlti dolgozott. Azt az egyet, amiben ott az izé van, azt kibővítenéd, ha meg kell a teljes kockára? Nem össze a dímonjainkat. Segítség, meteorzápor van. There are enemies in your dungeon. Igen, mert perma enemy van a dungeonben, mint látod. Hol van ilyenkor a felmentősereg?
rezurektelik őket fölfelé. Hogy tudták oda baszni magukat? De dupla ágyútorony, az hogy 9-es a sereglimitem, lószar konkrétan. Mivel tudom ezt neked megnövelni? Semmivel nem tudjuk növelni, tehát hogy maxra van húzva a research. Hát most már több manánk van. Na, eddig soha nem mondtad, hogy kevés az amennyink van. És hogy szeretnél többet. Hát a regenünk az mondjuk eléggé tré volt. Hát igen, aztán rájöttem, hogy ezeket a szarokat dobozból kell építeni, és hogy a dobozt amúgy ezekbe a gépekbe kell gyártanom. És azóta megépült a 4 generátor, amit már a játék legelején letettem, és beszarsz, azóta van regenünk. Wow! Szotyi, mik nem történik ebben a játékban? Főlett már mindenki, nem? Még mindig valakit élesztenek. Hogy van, mi megtámadott, hogy mi? Yeah. Spells were immediately available again and were now even more powerful. Na, mindenki él végre? Még mindig nem. Szotyi, Vortexnek a room efficiency az 30%-os, ezen tudsz változtatni? Mi ez a Vortex? Amiben éreztem a démonjaimat. Ja, persze. Igen, csak ott pont elfogyott a pénzem. Jó. Hát tudod, ez történik akkor, hogyha csinálok éppen valamit, te meg elkezdesz belekiabálni, hogy úristen, Jaj. miért nem pénzt keresünk, meg izé. Jó, rendben van, akkor mostantól Dolgokat. a te supportoddal lesz menedzselve az egész. Pedig mindent kézben tartottam. Na, ettől félek én is. The arcane tear's power strengthened the magical evil spells. Mi? Mi erősítette akinek a miét? A varázslataimat erősítette az arcane tear. Elértük a maximum kapacitásunkat. Nagyon jó, akkor ne felejts el resource-ot termelni. Én ezt nyomkodom, amint tudom, csak hát... Ez a kis 40 mana, amit elhasználok 10 másodpercenként. Ez nagyon fontos. And again, the power of the arcane tears stood available. The arcane tear's power permeated the land. Spells were now even more powerful. Ha a démonokat nem lehet akkor máshogy hillelni. Az a baj, hogy mindig a sima monsterek tetszenek nekem a legjobban. Jó kis orkok, kis goblinok, meg a koboldok, meg az ilyen kis ezek. Elmondozok ezek a démonok, de nem lehet őket hillelni. Miért? The power of the arcane, the ice in its drink-loving evil's armies had defeated Tristan's pathetic defenders. Evil's creatures were filled with jubilation, but the disembodied essence of evil was not yet in the mood to celebrate.
for Tristan himself had escaped. Amúgy ez egy valamit csinál, ez a nyomi elf, ez fut előlünk. Lingering without physical form, Milyen hős vagy te? tended to sigh and once again took up pursuit. Na. The plains of Strotham. The absolute evil continued its efforts to free Talia. The trail led it to the vicinity of the city of Strotham, which was once besieged. 60 millió. 60 milliónak kell lennie. Aha. Jó. Szotyi, 60 milliót kell etetned majd. Sequences with me in a cage are being stretched out far too long here. Can't we talk this out somehow? Maybe rock, scissors, paper, like in the old days? Huh. You know I always go for the good old rock. But speaking of stones, I will soon have all the stones of Finichu together. And then... Nobody gives a damn about your stupid marbles, you dumbass. While Tanya was engrossed in an animated discussion with her stepbrother, the brain-eating evil was already attempting a most már nagyokat eszünk, Szotyi. fruitless attempt to free her. Since undead simply resurrected somewhat later in the graveyard after their demise, an unsuccessful onslaught was no great tragedy. Admittedly, the creature-wasting evil probably never took the loss of subordinates too tragically in the first place. Ez valóban így van. But back to the subject at hand. Fortunately, there were ancient mausoleums in the vicinity, which were home to powerful undead, and could provide a significant supply of reinforcements. The map-studying evil eagerly took notes. Csak le kell őket gondolom csapkodni, hogy kiköhögjék a dolgokat. See that, Tristan? My armies will free me. Go on, you undead! Knock them down! Eat their brains! I don't know, just do something. A temple with a sacrificial pit would need to be built before the merciless evil's undead creatures could summon more minions. Quickly, the construction-obsessed evil set about doing just that. Én tudod, mikor kezdenék el amúgy szerelni? Mit szerelni? Nem Ja, tudom, így 10 órakor gondolom. így konkrétan kalapálnak valamit fölöttünk. Jó, zik. Megnövelem a Little Snotjainknak a számát, jó? Most már 19-en vannak a srácok. Ez az egyenes folyosó, az itt alul, ez ami honnan jönnek majd be a herók. Nem tudom, hogy kell az írottaknak amúgy vack. Én se. Kérlek szépen, a Vampire Queenhez kell 450 evil, a Bone Lordhoz meg 100. De megtanultam neked az ajtót, meg a csirkés gyártót is. Azt tudod, hogy Szotyi, az, hogy nem lesz jó. Hogy nem lesz jó. Miért? Mert ugye annyi krétet tudsz lepakolni, ahány üres slot marad fönt. Tehát nem szabad teljesen telepakolnod ezt a cuccot ám. It seems your creatures don't even dare to leave the underground, Talia.
Jönnek minket megtámadni, Szotyi. Forward, men! Destroy the dungeon in the underground! Kéne úgy ilyen tempölt is építeni, meg ilyen sacrificial pit, meg mindenféle ilyen dolgokat. Ez a graveyard. Tudom, hogy megölni egy Banshee! Hát remélem, hogy nem sokba. 1200-ba. Mit csinálsz? 1200 piece-be kerül egy Banshee. Gondolom Banshee-ből nem lesz sokunk. Van 4 darabunk. Ding dong! The frivolous evil had erected a temple. From now on, blight could be stored there, which would greatly enhance the ode to grave-wearing evil's undead armies. Van valami, amit etetni kell? Nem tudom, Szotyi. Jó, van, csinálok neked ide egy kis kajádát. Nem kell, az izé kell, nem kell kajáda, az életenergiára van szükségem. Mi? Mi az, hogy az életenergiámra van szükséged? Nem a tiédre. Na, hol vannak a skilljeim? Milyen skilljeid? Hát amiket varázsolni tudok manából. Nincsen varázskönyvünk. Ja, hozzá az kell? Aha. Légy szíves, ne pofozz unitjainkat! Én nem az unitjainkat pofozom, hanem a köcsedékeket. Az enemit nem tudod pofozni, Szotyi. Hogy? Dehogy is nem. Valóban? Tényleg? Az a baj, Szotyikám, hogy mivel nem építetted meg a sacrificial pitet, és helyette minden mást építesz, ezért jelen pillanatban nem ügyeztük fel az embereinket. Elérted rajta, hogy 3 gép dolgozik rajta párhuzamosan, hogy... Az azért látom, azért ajtókat is építünk a biztonság kedvéért, nehogy véletlenül már hamar meglegyünk. Mindennek el kell készülnie időre. Ja, mindennek el kell készülnie időben, az, ezt a marhaságot is te mondhatod, hogy mi kapunk még ebből. Plusz 1-et, wow, nagyon jó. One of the undead creatures that had fallen in battle had gone to rest in the graveyard, only to rise again after some time had passed. Nagyon jó, örülnék, hogyha fölrajzolnál gyorsabban. Hogy verik a dolgainkat. The sacrificial evil had a temple built complete with a sacrificial pit. The greedy-looking black maw with its dark void. Vannak már csapdáim? Eagerly awaiting offerings. Szotyi, nincsenek csapdáid. The evil spirits would reward each sacrifice with Megvédeni some sem tudjam magam. The experimental evil set about. Ha lenne pénzünk, A pénzünk az előbb még nagyon sok volt, nem tudom hova lett. Én nem lettek csapdáid. Lettek csapdáid, Szotyikám. Sikerült megszerelnem ezt a részt. Ki kéne bővíteni ezt a templom vackot.
A sacrificial pitet? Igen, mert valamiért 60-as, vagy nem tudom milyen kapacitíja van annak. Így is úgy is terveztem bővíteni. A wailing hero disappeared into the sacrificial pit. Seductive blight spread a comforting undead chill through the temple. Strengthened by the captured blight, one of the undead creatures was able to summon a minion to its side. The extravagant evil was satisfied to note that its undead were able to use blight and minions to maximize the number of creatures. Szeretném jelezni még neked, Szotyi, hogy borzasztó pénzhiányban küzdünk. Lehetséges, hogy kicsit túl sok doboz termelsz, nem biztos? Azt pénzből termelem? Nem hiszem. Payday. Creatures are collecting their pay. Azt mondja... Itt van a... Nem bányáztak az embereid. Nem bányáztak az embereid. Nem, mert építenek. A graveyardot nem kell kibővíteni, Szotyi! Már késő. De miért nem kérdezel? Itt már munka van, Anarchi. Én szóltam volna, ha azt bővíteni kell, Szotyi! Én nem tudom, én nekem mindig későn szólsz, már akkor szólsz, amikor már Nem, Szotyi, nem szólok későn, mit csinálsz? Hát állíts már meg a bányászást, a jó ég állja meg, hát nem szedtek aranyat! Hát most állítottam meg a bányát, vagy most azon dolgozik itt. Mi az, hogy állítsam meg a bányászást? Hát a bányászással szerzünk aranyat, A Anarchi. Graveyard Efficiency 20%-on, a Temple Sacrifice-on 10%-os, mit csinál? Your enemies are in the dungeon. Inkább azzal a látogatónkkal foglalkozzál. Azt csinálom. A wailing hero. It seemed as if the sacrificial pit would belch satedly were it not simply an inanimate object. The sacrificial evil had sacrificed enough things for the time being. It was time to go on the offensive. Elég lesz, kérlek, ne bővisse a Graveyardot, se a Sacrificial Pitet. Mindent bővítek, Anarchi. Várjám. Tudod, hogy limitált mennyiségű snottunk van. 19-en vannak. Igen, de ha 3-an tekelnek, akkor már csak 16-an dolgoznak. Tehát, hogy így... Ez, hogy miért van egy darab treasure room építve oda bele a folyosóba? Nem tudom, miről beszélsz, hogy hol. Hát itt a lenti treasure room a bejárat mellett van egy darab treasure kocka letéve bele így a folyosóba. Mert neked oda belebugolt, de nekem az már nincs ott. Jó, nagyon jó. Na, az ott egy plan volt, de még ideje korán megállítottam véletlenül. Most véletlenül állítottad meg, vagy direkt állítottad meg? Direkt állítottam meg, véletlenül tettem le. Ma figyelj, 1500-ba kerül idéznem egy Bone Lordot. Igen? Kéne peace, Szotyikám. Szeretlek megvédeni, de hát nem tudom, gatyámat elverjük treppekre. Persze, mert azok meg is védenek. Nem csak szeretnének megvédeni. Értem, akkor majd idézek valamikor valamit. Nem tudom, mi az a Bone Lord, én benne nem hiszek. Én hiszek. Figyelj, Bone-nal is, meg Lord-nal is. Fin.
fearsome evil welcomed a Bone Lord into its ranks. Not only could this mighty swordsman both dish it out and take it, but could also summon skeletal mages as minions. Tessék, skelettől mage-eket tudok summonolni. Amúgy szeretnék elmondani, Szotyi, hogy az írottak nem igazán akarnak pénzt kérni. Rájuk kéne szólnom? Vagy... Nem, a PD-t nem viszik túlzásba a srácok. A skeleton mage-ek baromi cukik. Erről informálnom kell téged. Te ranger vagy? Increase the bone lord's armor by 1 per level. Valamiért úgy érzem, hogy nem ilyen 2-es meg 3-as szintre tudjuk majd fejleszteni a srácokat. Tehát, hogy így... van egy ilyen érzésem. Mit keresnek itt ezek a csirkék? Találtad őket. Baszatják neki. A wailing hero disappeared into the sacrificial pit. Seductive blight spread a comforting undead chill through the temple. In fact, the sacrificial pit was a very versatile contemporary. Pretty much everything could be thrown in there. Nem teljesen olyan, hogy a blight hogy működik. Megint miért nincsen pénzünk? Én nem tudom, Anarchi. Biztos azért, mert pénztársok. Most komolyan a csigének adtál egy kupot, amiben bent ülnek? Ezért nincsen pénzünk, még kretél projekteket csinálsz! Ők is állatok, nekik is szükségük van. Ők is állatok! Ők állatok egyedül! Nincsen pénzem nyújtokat, mert nem baj, a csirkéknek van lakása, az a lényeg. Hogy jó ég áldjon meg. Én itt nem fogok az ANTL-szel, akkor jállal összeveszni. Ne, az elég főleg nem. Petával, meg mit tudom én kikkel az még. Az Peta, az vagy te Petával. Názával, meg honnan tudjam. Vagy termeljél már pénzt, hogy tudjuk lehetetlen súlytokat gyártani. Dolgozom rajta, te dolgozzál! Kurva. Na végre. Amúgy ne bányász már ki új helyeket, hagyjad, hogy fejezzék be azt, amit csinálnak, azt kész, hagyjanak már bele az izékbe. Azért bányászom ki, mert ott a pénz. De nem, az izéket, a goldvényeket hagy bányásszák már azokon a helyen, ahol vannak, bazek, hát. De az egy év mire kibányásszák azokat. De nem egy év, hát hagyd őket, azt pofozd meg! Hát azt is csinálom, ne félj. Ó, várjál, na jó, utcsó Bone Lord, és akkor az utolsó, hogy megveszünk egy Queen, Vampire Queen. Jó, akkor. Ti srácok, gyertek velem. Volt itt egy manu, ami lemászott a föld alá. Jó. Egy ilyen kis kék manócska. Oké. Figyelj, Szotyi, én megértem, hogy elkezdtél inni ettől a játéktól. Szedjen összefele magadat.
Dolgoz! Te is! It's payday. Mi az, hogy payday? Azt mondtad, a szellemek nem kérnek fizetést. Hallod, az a 8 darab unitunk elvisz összesen 400 aranyat kb. Míg az izékből, a démonokból az a... mi a fene, az ott 9 darab elvitt vagy 1000. Azt mondtad, nem kérnek pénzt. Nem, azt mondtam, hogy kevesebb pénzt kérnek. If the creature dies and has a... Your enemies are in the dungeon. Meg tudod oldani, vagy kellek? Szerintem megoldódik az magától. Hát nem hiszem, ott van egy kolléga, aki eléggé ilyen... Hát akkor nem tudom megoldani. Nem, van egy darab közük, aki ilyen eléggé, nem tudom, ilyen acélból van. Az Assassin az eléggé leszarja a csapdákat, az a nagy igazság. Ő ilyen 4 damage-el megy végig ott, ahol mások ilyen 12-15-tel. Meg gondolom, ő jól tud trapet dodge-olni. Jövök visszafelé. Már úton vagyok. Az írhatok nem túl gyorsak. Jó van, én szétpafozom ezt a köcsögöt. Hát az nagyon zavarja. Bemászott a betonba. Megöltem. Hős vagy. Nem értem, hogy mire jó a blight. Ez a bajom egyedül. Level 3 and higher undead will want to retreat to temple to meditate. At the same time, the resource blight is stored on the... Nem. Érted, tehát a 3-as szintű, vagy 3-as vagy magasabb szintű élőhattak vissza akarnak majd jönni lazítani. Narhi, azt hittem szükséged van pénzre. Igen, most már evilness-re van szükségem. Igen, teljesen igazad van. Egy pillanat is. Intézem neked az evilness-et. Hát azt biztos nem fogod intézni, de jó. Mert azt Vagy nekem föl... nem kapacitásra van szükséged, hanem mennyiségre? Nem, tehát konkrétan evilness kell fölmenjek farmolni azzal, hogy embereket ölök meg. De mivel visszafutottam, mert volt egy assassin, aki ott volt, és most úgy döntöttem, hogy hagyjam az egységeimnek a HP-ját visszatérni, ezért... Még egy darab izében simlegenerál, aztán megyek vissza felszólni. Lassan kifolyunk a pénzből. Fogyunk a pénzből. Hát annyi pénzünk lesz, hogy már nem tudjuk hova tenni. Szerencsére, mint tudod, a treasure vaultok nem bővíthetőek. Le kell tennem egy kis... trappet. Azt hittem, hogy még egy pár csirkét gyorsan. Szükség van csirkékre? Darab csirkélni. Az élőhalottak nem esznek, Szotyi, ez egy új hír, de az élőhalottak nem kajálnak. Nem hiszem, hogy lehet csirkét áldozni a pitben. Én nem így ismerem az élő halottakat. Én úgy tudom, hogy agyat esznek. Szotyi! Nem fogod elhinni, de lehet élőhalottokat áldozni a pitben, vagy gnoblereket áldozni a pitben. Szeretnék megkérni arra, hogy az általános gnobler termelésünket légy szíves emeld meg.
Payday. Az élőadtak olcsók, viszont így kombat potenciálban azért nem verik oda a világot. Vicces, hogy vannak minionjaik. Had discovered a dungeon gate in the underground. Apparently, Me? it was one of the 3 lost burial chambers. All that was needed to benefit from it was to open the burial chamber, presumably with a few firm blows. Na jó, akkor viszont az... nincs elég izém rá. Mindegy, meglátjuk, hogy mi lesz. Az a baj amúgy, hogy ennyi kéne az izéhez, a Vampire Queenhez. 4-50. This was apparently the final resting place of the legendary mercenary army, the Scallywag Ragtags. The pragmatic evil was bound to have an idea as to what it could do with the undead found there. The zombie-like evil had unleashed powerful undead forces. The use of these powers meant each of its undead creatures... Úristen, ezek itt jönnek! Ja, ezek ti vagytok. Each additional burial Ez mi? chamber would provide one additional minion. Ez hogy került ide ez a rész? Én szereztem. Én meg az damage-et sem viszik túlzásba, srácok. Viszont kaptunk egy új Dungeon Entrance-t, Szotyi. Igen, tudom, mert dolgozom rajta. Cool. Csak gondoltam szólok. Annyira örülök neki, a másikat elég faszán sikerült kiépíteni. Tök jó. Ne fogd vissza magad. Úgy ezt a graveyardot lebombáztod onnan, ahol az van. Nem sokat érek vele. De hát akkor nem lesz ott nem lesz ott bent semmi, és átköltöznek az izébe. A másik nagyba, amit épített, és akkor nem ott fognak feléledni, meg ilyen baromságok. De itt van egy Banshee tomb. Az mindig az átkerül. Akkor átmennek a másik oldalra. Nem tudsz eléjük tenni valami csapdát még? Dolgozom rajta, Anarhi. Dolgozom rajta. Tehát van ilyen jó kis trasher, meg ilyen mindenféle ilyen szexi dolog. Megtrashelnek téged. Olyat már végre mindenki? Valaki még nem. There are enemies in your dungeon. Enemies in your dungeon, Anarhi.
Hallottam, mindjárt dolgozom. Meghalok! Milyen halsz meg? Már jönnek be a kapun! Jó, nagyon érdekes. Ez a kapu Úristen, távol van. meghalok! Miben halsz meg? Hát nem látod, jönnek! Jó, mert mindjárt meghalnak. Hát ne veresd már szét velük a kapukat! De azok ajtók, nem érdekelnek a kapuk, Szotyi. Hát ott van a Vampire Queen heal-lel. Ja, úgy tűnik, hogy a Vampire Queen heal-leli a tímet. Vízben nem tudok letenni semmit. Milyen Faszom. vízbe? Hát itt van egy kis pocsolya, itt a bal alsó kaputól. Hát jó, de ott van egy út. Tehát tudsz ilyen kis kanyarokat is tenni, hogy össze-vissza menjenek, hogyha ilyen falakat is tudsz építeni. Összetörik. Hát most is egyből bezúzták oldalra. De nem a kaput zúzták be, nem? Amúgy nyugodtan készülj, azt mondtam, hogy megvan a második mauzóleum, az is meg fog nyílni kapunak. Én ezt értem, csak nem tudom hol van. Hát ha megnézed a fönti térképet, akkor kb. Látszik, hogy hol lesz. Mondod ez? Meghaltak az embereit. Nem. Hát itt van egy markswoman. Azok ott vannak hagyva, hogy gyorsabban híleljenek vissza az élő halottjaim, hogyha leütnék őket. Biztos. Az élők azt csinálják, hogyha meghalnak, akkor nem meghalnak, hanem visszatérnek a saját sírjukba, és elkezdenek regenerálni. A gold vein is almost exhausted. Mit csinálsz itt? Healing Roland. Ez a Vampire Queen-ek azok ahol healelnek magunk körül. Értem. Csak akkor healelnek, hogyha attackolnak. Oké. Még mongol. Ja, itt van egy Hero Shine, de hülye vagyok. Your little snots are completely mined out of gold vein. Powerful undead forces allowed additional minions to rise from their graves.
Payday. Jövök utánuk, amennyire gyorsan tudok. Meghalok. There are enemies in your dungeon. Még meg sem mozdultak! Már itt vannak az ajtóba. Dehogy vannak az ajtóban? Még csak mennek, nézzük, még csak sétálnak, most jöttek oda az ajtóhoz. Úristen, van lángszórójuk. Há, hogy ne lenne? Miért nincsen meg a plusz egy fal, Szotyi? Nem tudom, miért nem csinálják meg. The resurrected evil unleashed its accelerating undead forces. Additional minions rose. Na hát ezek nagyon veszélyesek voltak, majdnem, nem tudom, túléltek fél másodpercet. Most ezt miért szedted ki? Na mindegy. Mit? Én? Nem, játék. Szerintem ezeket amúgy kb. A végtelenség lehet majd fejleszgetni, vagy nem tudom milyen limitjük lesz, de... Nem hiszem, hogy túl komoly. Még... Akkor mindenki ide. Kell így is úgy is hozni. Dáliához hol jutok be? Hát nem így tudom, körbe kell menjek így is úgy is. Arra is néztem a szobrait a hősöknek. Na de mindegy. A gold vein has been mined out. Ezek a falak nagyon nem akarnak ott megépülni. Nem, szerintem azért nem tudnak odaépíteni, mert fölülről, vagy hát abból az irányból, pont északi irányból jönnének rá. Ahogy észrevettem, mindig a tile fölé úgy állnak be, hogy fölülről jönnek rá. És mivel ott a másik fel, ezért nem tudnak majd úgymond csinálják, ráállni. nézzük, most fogják befejezni. Nem, most trappet teszek oda inkább, mert az Istenre nem akarták megcsinálni.
támadás alá fogsz kerülni. There are enemies in your dungeon. Segítség! Undead forces roamed around. Additional minions now stood available. Ha! There, I see my subjects, I mean brave creatures, already appearing on the horizon. Once they get their hands on you, that summer camp will seem like a lovely vacation compared to that. My men will stop that vermin. My brothers! In your eyes I see the same fear that would lead me... Ez nem igaz. What? That same old crap. Komolyan nem tudnál mondani, ez a szerencsétlen? Can't you just steal something else? Kartos üzleti jusztrékozások, ez rankos üzleti jusztrékozásra nem jól telik eddig a hetetek, és jusztrékozások a streamhez. Ezért ez üzleti és jusztrékozás még egyszer, és kartos üzleti között jusztrékozás jönnek, és használd egészségre az emótokat. Elengednéd a Szotyi? Mit? Mit? Nem, én vettem föl, nyugi. Entered the dungeon. Segítség! Mi enter the dungeon? Hát szerinted mi, bazd meg? A piroska és a farkas entered the dungeon. De miért? Az a baj, hogy nem slime-oltad le az utat, a slime az sokkal jobb, Szotyi. Miért? Nem tudom, az lelassítja őket. Meg nézd csak, ott nincsen kiépítve rendesen mindenhol a csapda, hát ez szörnyű. Jaj, úristen, micsoda tragédia van itt, kérem szépen. Egyébként ez is lassítja őket, csak ez sebzi is. Hát... Ez ugye 75%, tehát a slime az 75% 6 másodpercre, ez meg 5% 6 másodpercre. De ugye ez meg közben sebzi őket. Jó, megoldja már ezt magát itt ez a dungeon. Nem! Ó, hogy áldjon meg téged a jó ég. Húzom kifelé. Egyszer, oda. Oda. Szóval. Így van. Az van folyamatban. Eljövök erre, leütöm ott azt, és onnan fordulok erre majd. Valószínűleg itt most kihányt megint egy adag hülye gyereket. The resurrected evil unleashed its accelerating undead forces. Additional minions rose. Annyi HP elég lesz. Stoneguard kolléga. Meg a mage is peckó bennük.
Payday. Creatures are collecting their pay. És birkát is kicsinálom. Nem nagyon kapunk amúgy evil-t ezen a mappon, hiába mész áll, amit le a civileket, meg az ilyesmiket, így egészen nyugisan el van mindenki. Powerful undead forces allowed additional minions to rise from their graves. $450 kell, azt mondom, hogy kifejlesztem a Vampire-t, nem, de 450 kell. Még azt tetszik, hogy leszívom a barikádnak az életét, és ebből hílelek, tehát hogy így... Ez igazi tökéletes vámpír, a fából is vért állít elő. The poking around evil had discovered another burial chamber. Úristen, hát az összes pénz az enyém. És ez jó vagy rossz? Hol teszek ennyi pénzt? Építesz még treasury-t. Néha a hírók dobnak evil-t, néha a hírók nem dobnak evil-t. Van olyan író, akinek a szívében gonoszság van, akinek nincs. Hol vannak a csontik? Milyen csontik? Ott vannak a csontik. Ott vannak azok a kis csontvált varázslók ott. És ott az új ajtó. Majd leszered onnan is a graveyardot? Mindent megcsinálok, Nari. Egy pillanat befejezem azt, amit éppen csinálok. Tudom, hogy a játék küldöm moskát. A cica kérlek szépen, az pihengél éppen. Még alig aludta ki magát. Még cica pihenésre van szükség. The resurrected evil unleashed its accelerating undead forces. Additional minions rose.
Payday. 1300 pénzt szednek be a srácok. Viszont... Ja, kéne egy emót hozni. Ott vannak a Death Knight-ok, azok a nagy lovagok a karddal. Vannak vámpírok, Death Knight-ok, Banshee-k, meg Skeleton Mage-ek, meg Ghoul-ok, meg Ghost-ok. Gondolom erre gondoltál, hogy mi hol van. Tizenegy órát van, nem tudom hány órát ma. Ez egy nehéz kérdés most. The achievement accumulating evil has now discovered the third burial chamber as well. Hát ott hogy dolgozom, csak úgy gyűjtöm ennek az achievementet. Undead forces roam the land. Additional minions now stood available. Nyitom neked az újabb Burial Chamber. The remains found here were those of the alchemists of the Scallywag Ragtags, who considered arsenic to be a refreshing mouth gel. These corpses would prove perfect vessels. Mi ez a Burial Chamber? Az, ahol megnyílik megint a kapu. Akkor várjál vele egy kicsit. Már megnyílt. Nem áll. Már megnyílt. Az előzőt se fejeztem még be. Ja, annyit tudok mondani, hogy a hihetetlenül jó echo-d miatt ennyire jól megy a játék fönt. Powerful undead forces allowed additional minions to rise from their graves. My eyes are getting closer, little brother. Want to go ahead and pick out a nice tombstone? Not that you'll need it when I put your head on a spear. We do not need to further elaborate on your misdeeds, sister. My armies are not yet defeated, and the hero's courage is unbroken. The courage may be unbroken, but the spine. Az a Stoneguard az annyi élet elég lesz, apa. Az kemény volt. Úristen, nincsen pénzünk, Szotyi. Hát ilyen, Nem hagyod, hogy replenishelják konkrétan. De érted, most nem kell védelmet építeni, én már védekezek ide fönt. Most már csak egyfej tudnak jönni, én meg ott vagyok útban.
Ezt bárki mondhassa anarchi. Ne, hát... Szotyi, én metodikusan végöltem mindent, amit utamba állt. The resurrected evil unleashed its accelerating undead forces. Additional minions rose. Ha! The vile stench of the undead is still coming ever closer. Forward, faithful! Destroy that vermin! Problems, brother mine? Is that the sweat of fear I can see on your brow? This reminds me of when you were going to ask Chelsea Cheeks to prom. That's not the point here. And she dumped you because she wanted to take her dog for a walk instead. Mi van? Szakított veled, mert inkább el akarta vinni a kutyáját sétálni. Ez a... Undead forces roamed the land. Additional minions now stood available. Harcos, nagyon szépen köszönöm a csírt, köszönöm szépen a támogatást. Na, ide hullanak be a hullák a ezébe. A Dolgozok. graveyardba. Igen, dolgozok. A minionjaim meg pakolgatják jobbra-balra őket. Dolgozok. Munka van. Ne csináljam nagyobbra ezt a részt? Nem csináltad nagyobbra is ezt a részt. De jelen pillanatban éppen az utolsó strongholdját pusztítom el a jóságnak. Powerful undead forces allowed additional minions to rise from their graves. Ennyi abszolút destruction has been shelved. Free! Free at last! Come on, let's beat them, fry them up, smear them on our toast. The sovereign evil had freed Talia from the clutches of her stepbrother. Pity, really. I found it quite pleasant not to have someone constantly interrupting me. I will ignore your insolence for now, but only because I have to deal with that damn Tristan. The step in stepbrother is going to be an architectural statement when I'm done with him. Lost in her rant, Talia had missed the fact that her stepbrother Tristan had meanwhile made a run for it. What? That cowardly, dishonest, disgusting! Nagyon szépen köszönöm, Karcos. Nem áldoztál föl 6 különböző tárgyat a izében? Milyen 6 különböző tárgy? Mi? Azt tudom, mi az a 6 different thing? Hát most... Amúgy te voltál lent. Szotyi, te menedzseled a lenti részt, én menedzselem a fönti részt. Ezt beszéltük nem meg. Nem tudom, mit kapunk, tehát azt sem tudom, hogy lehet áldozni, nem na figyeltem hát, arra tehát nem. Tehát mikor a én narrátor... az igény szerint. Narrátor hősiesen elmagyarázta, hogy mit csinálunk, akkor te nem figyeltél oda? Nem. Na nézd meg. Talia had been rescued from the clutches of her stepbrother Tristan by the